közeli helyeken. Az ünnepség elején megemlékeztek a klub 2013-ban elhunyt egykori játékosairól, így Homoki Brigittáról, Román Jánosról és Tóth Imréről. Színyei András alpolgármester leszögezte, hogy a városban kiemelt figyelmet kap a sportélet fejlesztése. Hangsúlyozta, hogy a klub történetének egyik legnépesebb utánpótlásával rendelkezik az FC 60, amely mutatja, hogy új irányba halad a labdarúgás. Majd Kül Lajos egykori kiváló labdarúgó két legendás megmozdulását tekinthették meg a résztvevők felvételről. Ezután Kül Lajos beszédében emlékeztetett, hogy éppen 60 évvel ezelőtt verték meg a magyarok az angol csapatot a Wembleyben. Az évszázad mérkőzéséről pedig korábbi csapattársainak is mesélt, még amikor az FC Brüsszben játszott. A fiatal focistáknak pedig Puskás Ferencet említette példaként. Kül szerint a futball iránti szeretete tette a világ legjobb játékosává Puskást. Azt a szellemiséget, azt a hozzáállást, azt a ügybuzgalmat, amit a mi öcsink tett és csinált, és amivel tényleg a világ csúcsára került, akkor próbáljátok ti is ezt úgy utánozni, lekopírozni, és akkor minden szép lesz, minden jó lesz. Ofela Zoltán elnök szerint jó évet zárt a csapat, és a kitűzött célokat teljesítették. Elmondta, hogy egyre több az utánpótlás játékos, és a női szakág is bővült. Ennek az évnek volt két nagyon számunkra kicsit fájó a színünknek, fájó, de azt hiszem, hogy büszkék lettünk arra, hogy két gyerek elment az MTK-ba, az utánpótlásba, és Sárközi Janit ki kell emelnem, ő ma már 3 hónap után a magyar válogatott, korosztályos magyar válogatott tagja. Hát úgy gondolom, hogy jó úton járunk, és ez példa lehet annak, hogy aki a futballt komolyan szeretné venni, abból 60-ban is igen lehet majd tehetséges labdarúgó, és reméljük majd esetleg majd magyar vállalatok. Az estén díjazták a házigól királyokat, a legszorgalmasabb és a legjobb teljesítményt nyújtó játékosokat, valamint a jó tanuló, jó sportolókat. A közönség megnézhette a felnőtt csapat összes az őszi fordulóban rúgott gólját. Az NB3-as gárdából Horváth Sándort és Székesi Ádámot díjazták.